Bárányok. Na, majd megyünk mindjárt. Meg vagyok a bárányokkal, mindig csak a bárány. Tudod mi? Na, nézd meg a malatokat. Hogy de tudnak fikázni, nézd meg, onné. Hogy pattognak. Az anyja jemad, hogy visszajön mindjárt az anyukája, ne törődj vele. Ha mindig megyen össze-vissza, látod? Járkál, szaladgál. Ha menjen, majd visszajön mindjárt, ne törődj vele. Na jó, hát ne jön szépen gyepélnek. Szaladgálnak, cikáznak, évadik, mind a gyerekek. Nincs gyereked? Nekem nincs sajnos. Nekem volt gyerekem, de elmentek anyukájával. Volt egy kislányom nekem is. De vettél? Nem. Nem kell? Nekem is volt egy kislányom. És elköltöztek. Elköltöztek bizony. Elmentek. Túl felőre. Szabinának hívták. Hol laknak? Kint, Kárpátalján. Ilyen telepen vannak, ahol sok bácsi van együtt, tudod? Sok néni, bácsik, és ott van a Szabina. Sajnos. Oda került. Már nem a mamán. Nem az anyukájával van. Az anyukája már nem él. Minek? Meghalt szegényke. Hol? Meghalt. Már másik anyukája van? Már neki már nincs anyukája, mert anyukája meghal, akkor már nincs. Neki csak gyerekei van. Csak már terhes volt. Igen. Már meg, akkor már meg. Igen. Élt a Kárpátok-alján 3 testvér, Kati, Imi és Nóri. A Szovjetunió felbomlásakor az ő életük is összeomlott. A falu kolhozában dolgozó szüleik hirtelen meghaltak, ők az alkoholba menekültek, és egyre mélyebbre süllyedtek a nyomorban. Róluk készítettük 2007-ben az Élik az életüket című dokumentumfilmünket, melynek sötét világából csak Kati lánya, Szabina ragyogott ki természetességével, őszinteségével. A film bemutatása után néhány évvel Szabina eltűnt a szemünk elől, csak kósza, bizonytalan hírek érkeztek felőle. Egykori nevelőapja Laci is hiába várta a határ magyarországi felén megbúvó kisfaluban, Tiszacsécsén. Szabina, te vagy? Te? Tényleg? Igen. Nem igaz. De itt vagyok. Ja, Istenem. Hihetetlen. Mégis itt vagyok. Itt vagy, hál' Istennek. Igen. Hol voltál eddig? Ja, Szabinám. Ó. Annyi mesélni valóban is. El sem tudod képzelni, mennyi rossz mindenen keresztül. Hogy nem kerestél meg eddig? Nem tudtalak. Pici lány voltál, mikor elment anyuval. Azóta nem emlékszem, nem is hittem, hogy valamikor találkozok veled. Erre is se hittem. De itt vagyok. Itt vagyok, hál' Istennek. Az van előttem az a kislány, aki legutoljára Margit néni kapujába. Emlékszel rá, oda szaladtál hozzám, trapba.
Akkor is apu voltam. Hát mondtam mindig is Szabinám, apu nem maradsz. vagyok apukád. Mindig csak is neved. apu maradsz. Örökre apu maradsz. Na, bemenni? Vagy utána kijöttek este? Na, Bemennek? jányok, bemennek. Hogy fognak azok most bemenni? Hát a becsár, segítél? Aha. Aha, jaj, gyere meg. De okos vagy, igen, nagyon okos vagy, bízol. Édeskedik. Egy itt is van fényképe. Ott is Nem van is egy... emlékszem rá, hogy volt nekem ilyen fénykép. Én ilyen kis kövér voltam. Olyan Szabinám. Jó, szép kislány voltam már, nem azért, de szép voltam. Ott meg a óvodában voltál. Megismered magad? Nem. Nem ismered Jó, meg? itt vagyok, mert látom, már hunyorítok, mindig hunyorítok. Tényleg. Az óvodás képed még... Én nem tudom, akkor ballogtatok el az óvodából. Senkit nem ismerek meg ahol. Mert az első osztályt itt jártad ki, emlékszel be? Igen, hát úgy Nem. emlékszek. És utána vittél. Azt akartuk, hogy a nevemre vegyelek, és akkor úgy fogsz járni tovább iskolában, mint gondol Szabina, nem mint Moszkola. De hát anyu már ki gondolta. Emlékszel rá, amikor találkoztunk kicsikorodban? Legalább. Nem ugye? Hát még Pinduri voltál. Akkor indultál alkotályba, egy éves körül voltál. Oda jöttél hozzám, és leültél dölömbe, és megkérdezted tőlem, hogy leszel az én apukám? Én de még, hát mondtam neked, miért ne lennék, ha anyúnak kellek, akkor te is jössz velem. Anyu fog szeretni téged, csak vigyél engem is. Azt mondta anyu neked, amikor meg Naurika, akkor jöttünk ától, hogy Magyarországra jössz, de hogy is fegyezték ki neked, hogy itt lesz a mennyországod, itt lesz neked a jó világod, ahova jössz. Mindig hoztam valami csokit vagy cukorkát, és visszaemlékszek rá, hogy jöttél a loviból, és kerested a cukorkát. Nem találtad. Valami miatt nem hoztam, vagy valami ki van. És elkezdtél pecseregni, sírni, kerested a csokikát. Hát megsítődtél, hogy nem vettem neked csokit. Elmentem fel a boltba, sose haragudtál érte, hogy kis csokit vettem, vagy ilyet vettem, csak valami mindig legyen. Nem voltál nagy igényű, nem azt mondtad, hogy neked ez kell, csak valamit mindig, ha volt, már megszoktad, hogy mindig kaptál valamit. És azért mondtad mindig, hogy te vagy az én apukám, mert én úgy szerettelek, meg mai napig is, mint a sajátomat. Felmentem, vettem egy nagy csokit. Odaadtam. Nem vetted el. Nem. Annyira megharagudtál, hogy nem vettem. Odaadtam anyunak. Nem voltam a kertbe. Megálltál a kapuba. Anyuval mondtál, nem édettem, hogy mit, mert messze voltatok. Ezt, hogy jössz le oda hozzám. Apu, haragszol? Én? Te haragszol, Szabinám. Apu, azt hittem, már nem szeretél. Szabina, így, mint most kijött a könny a szememből, elkezdtem a sírást. Szabinám, hogy ne szeretnélek én téged? Azt hittem, hogy azért nem hoztál nekem csokit, mert nem szeretel engemet. Annyira rossz, hogy elvihetem magammal. Hát Szabina, tiéd. Viszem az óvodába. Nem bánom, mit csinálsz vele, csak vigyél. Az a tiéd. Ezért anyunak nem tudok megbocsátani. Nem tudok nem tudok neki megbocsátani, hogy tudod téged elszórni, nem tudom ezt érteni. Nem. Én tudom, hát már ugye felnőtt nő vagyok, én is ugye Így van. férhez mentem, és tudom, hogy milyen egy rossz ember, és Igen. hogy nem lehet egy jó embert becsülni, nem tudom. Ezt mondták anyunak is. Én emlékszem, hogy mikor mindig úgy ment, tudod, 4 kézlábon, fogd meg, Laci, emlékszel? A puskát kivette, de én meg nem bírtam felemelni ezt a nagy puskát. Így van.
8 éves voltam Igen? körülbelül, mikor Igen, eljöttünk tőled, elszökött tőled szó szerint. Azután, hogy mi volt, hazamentünk, nagyjából emlékszem, hazamentünk, megkezdte, tudod milyen életét, szeretett inni, bulizni, ugye? Ezt senki sem tudja. Egy gyereket ugye nem lehet magaddal vinni. Eljöttek érte, elvitték, az a gyerek meg ott volt villany nélkül, fa nélkül, ennivaló nélkül, egy puszta üres házban, éjszakákot, amiről senki nem tud. Senki nem tudja. Így nőttem fel. Úgy nőttél fel, Istenem. Annyi gyerekkorom van, amennyit, Amit itt volt amit itt töltöttem, és ez is olyan halvány töredék. Aztán pedig, ugye hát emlékszel, hogy arra Bányász Bécit is, hogy szerette. Igen, igen. Előttem mentek el, tudod, hogy milyen hosszú a faluból kifele Így van, menés. így van, így van. Én úgy mentem a köveket, tudod, Így ilyen van. akaratos voltam, mindig Igen. mai napig is az ők. Haigáltam a követ, mondom, anyuka, akkor legalább vigyél magaddal. Így van. És előttem felült a vonatra, ez olyan 9 óra fele volt, és ez olyan, tudod, ilyen október, november fele, ugye már jó hidegek Igen, voltak, igen, emlékszem, és ugye hamar sötétedett. Igen. És ő előttem felült a vonatra, és elment Újhelybe, hogy megfogta volna a kezemet, azt akkor vitt volna van, de nem. És akkor ő nem gondolta ezt fel, hogy annak a gyereknek vissza kell menni azon a hosszú úton. Egy üres, sötét házba. Nem lehet neki megbocsátani. Jó, mert aranyos asszony, mert ezt én tőle örököltem, hogy ilyen kis kedves, Igen, aranyos vagyok. Tudom, én emlékszek rá. De nem volt benne anyai ösztön. Na, mire készülsz akkor? Hát most azért estél útba, mert most megyek le. Holnap. Meleg utcázóba? Nem, megyek holnap a gyerekekért. Ja? Megyek Ukrajnába még a 3 gyerekért. Akarom áthozni őket. Nem tudok aludni, se éjjelem, se nappalom. Csak azon van a fejem, hogy minél hamarabb, hogy együtt és együtt a gyerekekkel. Megyünk ki. Adjunk ki, drága. Anyának élet, Indi. Szép szívem. Vissza. Eljöttünk. De oda akarsz bújni Katihoz? Nem bújjál, nem. Hiányzott, mi film? Igen. Nagyon hiányzott. Úgy terveztem, hogy lemegyek Marianna nénihez is, csak nem sikerült. Jó, majd találkozunk. Örülök, hogy sikerült mindent. Én is nagyon örülök. Örülök, hogy melletted lesznek a gyerekek. Jó körülmények lesznek. Most már formálod őket. Úgy, ahogy tartod. Igen. Hát levágták a szép haját. Semmi. Sem, hát kinő, nem Mennyi az. évesek is ilyen? 4 éves. 4 éves. És cumizik még, Szabina? Igen, cumiból eszik, de hogyha étetem, akkor eszik. Csak nem minden. És magában még nem? Magában nem? Agyvelőgyulladása volt, meg az idegeit, amikor volt a kanyaró, és szövődményt hagyott az agyán, meg az idegein. És ő kapott egy ideggyulladást, meg egy agyvelőgyulladást. Na, megérkeztek Magyarországra, híje. Jó, okvetlenül mindenképpen, persze. Nem hallak? Hát én se értek. Na mondjad. Hát elküldtem neked a fényképét, hogy itt van velem Katica. Mi van vele? Úgy van, ahogy hagytad, meg ahogy bejötted. Levágták a kis haját, a kezére nem bír. Le van nyugtatózva. Nem kapcsolom be a kamerát, mert igyekszek, pakolok összefele. Várjál, bekapcsolom. Még ma megadom neked a kívánságot. Még ma hónap már tiltlak lefele. Na, várj, átfordítsam át a kamerát.
Na, itt van. Jaj, egyem meg, ne jó leteszem. Ne egyed már meg, fel nem kellett bejadni. 6 hónapot megvárhattatok volna. Na. Nem kellett volna kihasználni. Most semmim nem volt. Na. Jó, jó. Na, akkor ott maradtam volna, azt rabszolgátok lettem volna továbbra. Na jó, leteszem. Na, menjetek a francba, oda menjetek. Rohadékok. Vigyázzatok magatokra. Szia, Kati! Sziasztok! Elköszön, sziasztok. Jók legyetek, hellóta! Vaj, ez a nagy csíles orra. Nagyon boldogok vagytok. Gondoltátok, Már hogy- nagyon akartunk haza menni. Már Még nagyon. néztem azt a fenti ablakot, néztem. Mikor Hogy jövök? mikor jön? Igen. Tudod, mikor találkoztunk Csésén? Na. Azóta látod valami, hogy kerültetek ide? Valaki elrendezett, valaki segítségével Hát igen. kerültetek ide? Milyen? Szóval visszamentünk Pestre, összeszedtem Igen, a gyerekeket, igen. visszamentünk Pestre. Ott ugye kimentünk a Nyugatiba. Ott vállalt be 2 napra egy kedves család. Igen? Onnantól átkerültem egy fiatal lányhoz. Megtudta ezt a helyet, ezt a Caritasnak ezt a helyét, és rögtön telefonált nekem, hogy Azon keresztül igen, elrendezték. igen. És az volt a lényeg, hogy mondta, hogy van olyan óvoda, amilyen kell a kislánynak. Igen? Én ezért jöttem a legjobban itt. Ezek a fiúk. Ezek a fiaim, az a legnagyobb, Ő a legnagyobb. ez a közepső az Imre, ez Nagyon rossz. nagyon. Rossz fiú vagy? Nem Nem rossz, vagyok inkább, rossz, vagy na, kicsi zsivány. igen, Na, simán. így van. Hát nem, az kell A bele. nagyfiú a jobb kezem, Igen. szó szerint a jobb kezem. Ha kell, Katit beliberózi. Ha kell, tejet önt neki. Ha kell, az a baba étellel megeteti. Hát nem is tudom, mi volna velem, ha nem volna. Már sokszor lenéztem a filmet. Igen? Nagyon-nagyon sokszor. Én ha bánatos vagyok, én bekapcsolom és nézem. Anyut is csak így látom, mert azért haragszok rá, de mégiscsak hazanyer. De ez szép volt még itt. Itt velem egy idős. Még talán fiatalabb, mint én vagyok. Igen, fiatalabb. Itt még anyu fiatalabb, 28 éves. Én férjhez mentem 17 évesen Beregszázba. Attól van a gyerekem. Mert én nem laktam vele csak 6 hónapot. Mivel az egyre dögve ott nem akart dolgozni, apám még azt mondták, hogy lányom, nem kell az neked, gyere haza, válj el tőle, itthon leszel, fogsz dolgozni. És utána pedig rá 21 évesen kimentem Magyarba. Akkor meghaltak a szüleim egymás után, ugye apu meghalt május 17-én, anyu meg december 28-án, 5 hónap volt köztük. Én nagyon megbántam már utána rá nem sokára, hogy hát én hazajöttem. Mert a legjobb helyen volt a lányom, mert nem azt kellett volna nézni, hogy nekem mi a jó, hanem hogy mi a jó a kislánynak. Erzsgrin, én szerettem őket, de csak szeretetből, de nem voltam bele szerelmes. Szerettem őket, na, mert nagyon jó ember. Ritka olyan ember, mint az ember. Az nem cigarettázott, nem ivott, soha nem csapott hozzám. Az nekem kávét, mindent behozott. Mindig ezt mondta nekem, míg ott volt, hogy a jánya a mindene. Mindent megad érte. Jaj, apu, milyen minden? Ott hagyott 2-3 napra az üres házba, az sötét házba, villany semmi. Én voltam a mindenje. Hagyjál már. Nem volt erős. Gyenge volt lelkileg. Nagyon gyenge. Gyere, Laci! Itt van apu! Itt van apu! Gyere, kincsem! Mint a kisiskolában. Őszinte legyek? Hát én jó voltam eddig még mindig. Én nem mondtam, Most hogy... legyek őszinte? Na hát... Nem akarok mindent újra kezdeni. Aha. Nem akarok visszamenni már. Te tudod.
Ki tudja? Te tudod. Senki nem tudja. Senki nem tudja. Te tudod? Ott fent a tény. Te tudod? Nem tudom, azt sem tudom, hogy mire megyek oda. Így van. Vagy mire kell lökni. Így van. Na, túl lehet tervezni. Tervezni? A jövőre? Olyan. Alapítani? Hát nem. Bolondság. Nem? Na, mert céltalan élet. Ó, nem, Laci, csak álmodozni kell. Álmodozni kell. Álomvilágban Álmok élni nagyon elrepülnek. jó dolog. Álmod. Hát, De a felkölsz, akkor mégis a valóság az olyan szomorú és keserves, hogy azért nem igaz. kell álmodni, csak tervezni. A tervek, ha sikerül, akkor sikerül, ha nem, akkor nem. Az álmok olyan, mint a szerelem. Szerelem? Szerelem. Hol a nem? szerelem? Hát honnan, de éppen honnan. A szerelem elrepül. Jaj, kimegy az ablakon. A szeretet meg megmarad. De az megmarad. Köztünk csak szeretet volt, emlékszel? Nem, de. Emlékszem, mikor felrakta anyu a körmöt a kezembe, Aha. és nem tudtuk leszedni. Szia. Majd gyere! Jó, van, majd jövök. Na, szia. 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 Nagyon sok papírt kell kiállni. Na. És akkor mit csinálunk? Fogalmam sincs. Anyáddal mikor beszéltél? Ez egy hónapja. Mennyire várjak én most is anyuhoz. Akkor már régen elmennék. De nem, szerintem nem olyan könnyen adnák el. Hát, én ettől félek, hogy utána meg fog jönni ránk. Mert tudod, hogy elfogadlak. Melyik hónap azt anyuval beszélek. Na hát beszélj anyáddal. De úgy gondolkozom, hogy Juliska néni sok papírt el kell rendezni, bíróságra is Hát kell mindegy. szállni. Csak ő egyezzen abba bele, hogy igen, lead a nevirű, kész. Nem tartozom hozzá. Mert másképp nem. Holnap melyikről beszélek. Na. És akkor lejjebb magához. Jó veszik? Uh-huh. Ján Isten. Minek nem jöttél? Édesem, hova hozzalak? Meg tudod nekem magyarázni? De vissza, mert nincs ott valami, nem jobb, mint itt. Nem. Mondtam, hogy oda nem mész. Hova hozzalak, drága? Lesz hol inni, rögtön elveszlek vissza. Tudod, nagyon jó. Nem azért hagylak ott, mert nem szeretlek. Tudod? Nem azért, mert nem szeret, nincs hova tenni. Saját háza van, nincs hova tegyem. Nem tudom. Nem értem, nem is fogom. Lehet ez ami nekem fájt, hogy nem tudom megérteni. Szóval nem tudom felfogni. 6 hónapot voltam a gyerekek nélkül, feljöttem ide, megtudtam, hogy bejadták őket. Majdnem megzavarodtam akkor. Majdnem megbolondultam. 13 évben És most? Most. Mikor már legjobban kéne nevelned? Most kéne legjobban nevelned a lányomat. Tudtam, már féltem. Eddig még pici voltál. Eddig sose nem volt baj. De még pici voltál a hátamon. De úgy hordtál a hát, volt úgy, hogy magam egyedül hagytál a házba, úgy gyújtotta rám is, Csopa, hát rám gyújtotta a házat, elmentek Beregszászba Naurival. Én meg egyedül a nyári konyhába. Eljött éjszaka Naurinak a latra. Azt rám gyújtotta a házat, ha nincs bátyja, beégek a házba. Hát akkor. Arra köptem fel, hogy ott összeverekedtek. Nem, hogy összeverekedtek, már az oldal leégett a háznak, és úgy kiszaladtam. Jó, hogy nyitva volt az ajtó. Egyedül hány éves lehettem? 9-től nem lehettem. Ott kellett hagyni apámat. Mert neki úgy volt jó, mert neki viszkedett a Te segít. rólad van szó. Kellett hagyni apámat. És akkor csetfogassa jó neki, a rendes ház. Nem bántott senki. Még most is élhetné. Nem lenne jó, akkor visszajön egy csetfalát. Még most is örülné az unokádnak, a lányodnak. Voltam tegnap Juliskánál. És azt mondta, hogy ő örökbe fogadni engem, hogy mindent elrendez, kivesz az iskolából, az internátusból, és berak ide csetfalára vissza. Juliska. Juliska. Majd, ha meghalt, mondjad neki. Meg tudsz ott élni vele, vala másik pujával? Neked tudod mi van?
Én azért nem kasztom, mert neked egyszerűen így jó, hogy most vagy. Tellenger, neked így jó van. Így jó. Te basszol Így mindenről. Én most nem értem, hogy te vagy az én anyám, vagy én vagyok a te. Én vagyok a te anyád. Úgy És látom. takarodsz oda a csetfavára. Nem megyek haza meg. Egy tapottot se. Felejtsd el. Mit? Mohácsuliskát, meg az egész Szűzmáriát. Én csetfavára akarok visszamenni. Én nem akarok. Én vágyok oda-vissza. Én nem akarok. Sajnálom. Én is Mert sajnálom. nem megyek vele soha többet sehova. Jössz velem. Nem megyek egy ilyen alkoholistába, már mondom. Ezt szereted. Így jó neked, hogy a lányod egyik helyről megy a másik helyre. Úgy nem volt jó, hogyha jó helyen lettünk volna. Ezt nézd meg. Hamarabb láttam, mint te. Van tejtől? Persze. Nagyon is voltam a Össze kérdbe. lehet menni. Ha tudnánk lemenni egy kis Le barat. lehet. Hol? Ezért jöjjek haza. De én akkor is szeretek itt lenni. Hiába szeretsz. Te nem azért szereted, hogy a ház szereted. Itt születtél, te megszoktad. Barátnők. Ott lenni, én utálok ott lenni. Anyu ki fog találni? Nem akarom oda járni, itt akarok maradni. Édesem, de hol drágám? Én Jaj, drága. itt akarok maradni, nem akarok sehol sem menni. Tegnap is voltam itt, amikor látom, hogy a többiek játszanak, én meg már mióta nem játszok. Úgy nézek ki, mint olyan 25 évet, mert meg is vagyok komolyodva, mindig csak benkukusolok a házba. Jaj, édesem, drágám. Már nem is focizok, már semmit nem csinálom, most el nem fogócskálom, már nincs is kedvem hozzá egyszerűen. Ilyenkor saját magamat oda mennék, azt átölelném. Gyerekkori énemet. Akkor tudod, mit fog anyucsi, mert mindig hazahoznak ide játszani. Ó, én itt akarok maradni. Kitalálunk már valamit, jó? Itt akarok maradni. Megbeszéljük. Jó, egyem Szabid a kis szívedet. Még ezután mind mentél szegény keresztül. Jaj, tudtad volna akkorában. Még mind fogó keresztül menni. Mire ide eljutsz. Itt akarok maradni. Ugye leforgatódott a film. Már én az internátba jártam, ugye már sejtlőkorba, kamaszkorba voltam. Anyu nagyon ivott. Nem? Nagyon-nagyon ivott, ő Beregszázban hajlékt, szóval kint aludt az utcán. Ja. Volt egy kis pénzem. Volt 2 barátnőm, fogadtam egy taxit, anyut behajtottuk a taxiba, szó szerint anyut hazavittük Csetfalára. Másképp nem tudtam, mert próbáltam hazafele csalni, nem tudtam. Hazavittük Csetfalára, ki nem engedtük a házba. Videót hoztuk bele, pisi, bele, kaka, minden. Vettem neki kis pálinkát, hogy lassan, nehogy fehér láz kapjon, lassan adagoltam neki. Jobban lett 3 hét múlva. Aztán ugye jobb volt, mert egy évet nem ivott. Leballagtam normálisan, bankettet csinált nekem az udvarra, vett nekem egy kis aranyakláncot, Naurikával, ketten már Naurika is hozzánk költözött. Aztán pedig már csak annyira emlékszek, hogy visszaesett. De nagyon durván elkezdte. Megint a szívás, nagyon durván. Aztán letettem teljesen anyuról, hogy láttam, hogy nincs mit vele kezdeni, és beálltam egy bárba pincérkedni. Cigánytábor mellett dolgoztam. És ott ugye megismerkedtem egy cigányemberrel, aki nagyon sok évvel idősebb volt nálam. Bevette a fejemet, ugye kevés szeretetet kaptam, és azt láttam benne, hogy szeret. Na milyen egy buta fiatal, 16 éves lány. Azt gondoltam, hogy szeret. Ezek után kiálltam a bárból dolgozni, mert nem engedett már ott dolgozni. Elvitt Moszkvába. Ott kezdtünk élni, nem tudtam, hogy van felesége. Nem tudtam, hogy mivel foglalkoznak. Nem tudtam, majd már ott derült ki, hogy mivel foglalkoztak. Aztán pedig elmesélte, hogy működik az egész. Összegyűlnek egy lánycsapat, vannak 4-5 lánycsapat, akik mennek lopni a városba. Zsebtolvajok. Én is beletanultam. Engem is a szerelem vitt rá. A szerelmes, az a szerelem, az a romantika bennem van, mint anyuba. Csak hogy én hűséges fajta vagyok. Én nagyon hűséges fajta vagyok. Eleinte jó volt, megadott, nem bántott, nem nyúlt hozzám. Mindent megadott nekem.
ugye, és én ennek örültem, én nem kaptam, ugye hány évig semmit nem kaptam, semmitől örültem. Igen, örültél, hogy jó szeretet, helyre ugye van. nagy helyre, nagy na milyenek a romák, nagy kompánia, úgy egybetartóak, és én örültem, azt éreztem, hogy tartozok valahol, vagy valaminek a valaminek a része vagyok. Ugye Moszkvába átmentünk Leningrádba, én teherbe estem, hazamentünk, mert ugye kártyázott, elbukta a pénzt, amit jártam keresni. Már ezen az úton mentem keresni. Hazamentünk, én szőlősre mentem, mert anyu ott lakott. Igen? Ott lehettem, vagy 2-3 hónapos. Sírtam, nagyon sírtam. Anyujéknak nem mondtam el, hogy mi van, még azt sem mondtam el, hogy terhes vagyok. Mondom, csak valami lesz, valamit kitalálok. Vagy fogok hallgatni, míg meg nem látszik a hasam. Szégyeltem magamat. 2 nap múlva eljött, értem a feleségével még hozzá. Nem ő kezdett el velem beszélgetni, hanem a felesége. Hát azt mondja, Endre nagyon megkedvelt, és mint hogy hagyjon el engemet a férjem, milyen gógy is volt, inkább azt elvállaltam, hogy gyere hozzánk lakni. Nem akartam eleinte menni. Azt mondja, ugye te is szereted, én is szeretek, azt ne aggódj, megegyezzünk, azt mondja, te külön leszel, én külön leszel, de nem akarom, hogy a férjem engem elhagyjon, te miattad. Hát ugye én elkezdtem sírni, és akkor mondtam, de már nem neki, hanem Endre, terhes vagyok. De mondom, már nem kis terhes vagyok. Már lehetek 2-3 hónapos. Szóval nem baj, Szabinám, megtartsuk. És a feleség is mondta, ha már így alakult, hadd legyen meg az a baba. Hazavittek, belementem. Külön szobába éltünk, na de ugye eleinte ugye a feleségével volt egy szobában, én hozzám nem jött. Aztán felutaztunk vissza Leningrádba. Hogy fagyoskodtam kint, mert ugye tudod Leningrádban milyen hidegek vannak. És egy terhes lány szaladgáljon egész nap. Leningrádban olyan hideg van, olyan száraz szél van, hogy az arcodat lemari, szó szerint lemari az a szél az arcodat. Minden nap olyan piros arccal mentem vissza, és volt olyan, hogy elmentem abba a fakunyhóba, és még tüzet se rakott. Hanem úgy a hidegbe le kellett feküdni, és már hajnalba fel kellett kölni, mert mentünk a lányokkal tovább. És kim voltunk, míg nem sikerült az az összeg, amennyit mi szántunk. És nem mindig sikerül, azt mondják a romák erre, hogy szerencse. Nem mindig volt szerencsém. Nem mindig volt. Volt olyan, hogy nem tudtunk annyit lopni, hogy együk meg. Megszültem az első kisfiút, de nagyon nehezen, ugye nem tudtam semmit oroszul. Nem, anyut kiabáltam, vagy anyukám, meg ilyeneket, hogy nem volt senki mellettem. Senki nem volt mellettem, egy ismeretlen helyen. De megszültem az első kisfiút, az Andriskát. Erzsi eljött, értem, mert ugye én nem tudtam volna hazamenni, ez a feleség Endrének úgy hívják, az a neve, hogy Erzsi. Erzsi eljött utánam, mert Endre nem jött, mert már haragudott. Eljött, értem, azt mondta, máma nagyon fogol kap. Te ma nagyon fogol kap. Mondom, minek Erzsi? Azt mondja, milyen fiúkkal beszélgettél? Te milyen fiúkkal beszélgettem én? Mert én nem beszélgettem senkivel. És akkor elkezdtem magyarázni. Volt egy bizonyos lány, aki rám fogott dolgokat. Míg én a kórházban voltam, azt mondta, hogy én a boltba beszélgetek valamilyen ilyen arab származású fiúkkal. Hogy látott engemet, de mi egy kompániából voltunk. Ezekkel a lányokkal, az egyik lány volt köztük. Azt mondta, hogy látott engemet, hogy szórakozok. Még ukránul se, oroszul se nem tudtam akkor, semmit nem tudtam, nem hogy beszélgetni valakivel, meg hon mertem én volna ezt megtenni. Hát nekem csak Endre volt a mindenem. Nekem nem kell, én nem tudtam más emberre ránézni. Visszamentünk, megkezdett törni. Ez kb. Olyan 9 óra fele lehetett este, amire visszajöttünk. Reggelig ütött, nem tudom hány bottört szét rajtam. És mondjam meg, és valljam be, hogy én igen, beszélgettem. Reggelig, szó szerint. Reggelig, vagy 4 vagy 5 óráig megvert. Úgy, hogy a testemen csak az arcom volt tiszta. Mint ha ki lettem volna tetoválva. Tiszta kékre, zöldre. Nem is zöld színű volt, hát még nem is tudom milyen színű, mint a fekete, mint a posztó. Jaj, Fabinám. Amikor megvert, utána próbálta azt tenni, hogy ez azért van, mert ő szeret engem és félt. És még én kértem tőle bocsánatot. És még ő mondta, hogy nem fogol kelleni, te csúnyán, te ilyen, te olyan. No, hát Endre, hát nekem nem volt senki, hát te vagy a mindenem, hát hogy mondhatsz ilyet rólam? Nem, te ilyen voltál, olyan voltál, amolyan voltál, így kezdődött az egész dolog.
mikor megszültem az elsőt neki. Tudta, hogy már van egy biztos távpont, hogy nem fogom elhagyni, mert én voltam olyan hülye, hogy annak idején elmondtam, ha nekem lesz valakitől, még csak barátkoztunk, nekem valakitől lesz gyerekem, attól az embertől én nem válok meg, mert a gyerekemet nem szakítom el az apjától, mondom. Akármilyen rossz ember legyen. Ezt használta ki, nagyon okos ember volt. És látta, hogy nagyon tudok szeretni, és nagyon tudok alkalmazkodni. Hogy képes vagyok a tűz szájába bemászni, ha én valakit szeretek. Ezt használtak először, megtudott mindent, átismert. Azt mondta, hát ki voltál te, mikor én felszedtelek? Egy árva kutya voltál. Hogy tudjad, hogy ki lettél mellettem. Én fél éven keresztül majdnem minden hónapban kaptam. Valljam be, és mondjam meg, hogy nekem tetszik valami. De még azt sem tudom, hogy kicsoda. Ilyen hülyességét, te most meg tudnál ütni? Nagyon sok hónapon keresztül kaptam. Berugott, feljött benne, már hozta a léczt, a botot, akármit, hát szó szerint szurkálta a gyomromat, a bottal fogta, és rá is rugott, pörögtem, el nem lehet ezt mesélni. Csak ugye én ezen keresztül mentem, és mindegy, ez nem az én bűnöm, ez az ő bűnöm. Jó. De én is megérdemeltem. Tudod, hogy én magamat nem sajnálom? Mert nekem el kellett volna menni, és nem mentem el. Én magamat nem sajnálom, ezt én megérdemeltem. Az, mert elmentem lopni, más emberektől elvettem, amit keservesen megkeresnek. És egy ilyen alaknak hazavittem, és ő még vert engemet, és még én kértem, még én hunyászkodtam. Megérdemeltem, amit kaptam. 6 hónapos volt a kisfiúra anyu vigyázott. Képzeld el, hogy megint nem jót, eljött Beregszázba hozzánk, és vigyázta anyu a kisfiút. 2 hónapig. Aztán pedig elhúzta a csikot, mert nem bírta tovább. Nem bírt még a saját unokájára se vigyázni, még azért se állt. Lementem utána, ott élt egy ilyen disznóolba, egy vénemberrel, érted? Na. És mondom, anyu, gyere, azt takarodj innen. Takarodj a cigányokhoz fel, aztán ki akar menni a cigányokhoz. Hát mondom, bazd meg, te rosszabbul élsz most, mint a cigányok. Te néztél tükörbe, hogy nézel ki, mondom. Én a jót akarom neked. Mondom, gyere, mondom, megfürdetlek, befekszem, mondom, benn lesz, én fizettem a kórházi ellátást, hogy téged normálisan, mondom, hogy vitaminoztassanak fel, hogy erős legyél, mondom, anyu. De még meg fogsz halni, azt a téged az ne érdekel, én meg akarok halni. Aztán felutaztunk Moszkvába. Endre rá akart venni mindenféleképpen, molesztált, azt mondja, Szabina, hát most már te is kezdhetnél belefele tanulni magadtól. Azt mondja, csak mennyit lopnak a lányok, nem kéne részér menned. Azt mondja, amit szereznél, az mind a miénk van, a Szabinám. Szabina meg hát megteszi. Szabina elkezdett magától menni a fiával. 2, mások 5-6 magokkal jártak is. Ugye Leningrádot ismertem, de Moszkvát még a helyeket se nem ismertem. Szóval elindultam magamtól a kisfiúval, a fiával. Ugye elmentünk egy nagyobb helyre, egy központra. Mindegyik, ugye Moszkvában nagyon sok központok vannak. Igen. Úgyhogy buszállomás, egyben van ilyen kisebb vonatállomás, és akkor mellette nagy áruház. Ilyen helyekre jártunk, hogy sok emberek vannak egyben zsúf. És akkor az úgy van, hogy ugye mennek, egyben vannak zsúfolva, a redike hátul van, vagy a hátizsák, ezt érezni kell. Én se tudtam először. Mennek, mert először még el se tudtam ugye mozog a cipzára, hogy el se tudtam kapni. Ez a 27. születésnapom, azt hiszem. Akkor elmentünk a lány testvéréhez ott ünnepelni, és ugye Endrék ott ittak, meg minden, és engemet még aznap születésnapomon elküldött, hogy menjek keresni. Ja. De akkor jött velem a felesége, mert nem volt, aki járjon. Úgyhogy 2 mentünk, a 2 sógorasszony, elmentünk, és mondta Erzsi, hogy ő fél. Mondta Szabina, azt mondja, sokan vannak kint is civil rendőrök, azt mondja, menjünk haza. És én hazamentem, és akkor Endre hazajött részegen, és akkor azt mondja nekem, elment a vonatod, vagy megjött a vonatod. Hát ugye vonatállomásra jöttünk, ugye mivel én ismertem, tudtam, mire mondta, hogy én nem kerestem ma, és hogy elment a vonatom, vagy megjött a vonatom. Hát mondom, Endre, figyelj ide, ma elment a vonatom, majd holnap megjön, azt akkor holnap bepótolom. Jól van, Szabina. Kiment, azt hittem, hogy ennyi, vissza kiment inni. Behozta húskloffolót, annyi volt a szerencsém, hogy nem vasból volt, hanem fából volt. Az is az a jó méretes, az a régi fajta húskloffoló. Nem láttam, hogy a kezében van, mert leütött, Szaulitól ütött. Én egyszerre elszédültem, átugrottam az ágyon,
Mondom, fogjátok le, vagy csináltok valamit vele. Annyira rám gyűlt, hogy majdnem belefúrtam a takaróba. Aztán valahogy kimásztam alapra, akkor átfordítottak, és szétboxolta szó szerint az egész arcomat. Másnap azt mondja, na jól megcsináltad. Na, én csináltam, kiózanodott. Azt mondja, na most mi lesz velünk, hogy mentsz lopni az arcodat, szétvertem? Ezt én nem tudom, Endre, ezt te döntsd el. Azt mondja, hát elpusztulnak apujáid engem. Mondom, tudom, Endre, mondom, alapozót Rákenekosz megyek. 3 vagy 4 napja jártam, vagy egy hete jártam, többje nem. Valahogy hátra mentem a WC-be, és én hallottam, hogy a feleségével beszélget. Szóval nézd meg, azt mondja, azt mondja, nem akar sokat, azt mondja, egyszerre lopni. Sok keletett volna neki, sok. Azt mondom, hát mit beszéltél engem, így kibeszélsz a feleségeddel? Hát mondom, akkor jó, mondja nekem Erzsi mindig, hogyha megharagszik rád, mondom, hogy csak azért vagyok, hogy kihasználjatok engemet, mondom. Szóval valami nem tetszik. Aztán mondom, hát nem elég neked, mondom, Endre, most kezdek belefele tanulni, nem elég neked, mondom, az a 300, 400, 500, mondom, dollár egy nap, mondom, hát annyit megkeressek egy nap. Azt mondja, hát nem, azt mondja, nincs, csak mások mennyit alig beletanulnak, mennyit azt mondja, szereznek, azt mondja, te meg azt mondja, aprókkal kiszúrod a szememet. Mondom, na még ez se nem lesz, mert nem megyek sehova se. Szóval igen, azt akarod még ezt a telefont is törjem? Azt mondom, törjed. Ő meg odaverte a kis telefont. Na ugye rám jött a sírás. Mondom, gyere Gyuri, menjünk, mondom, kifele lopni. Mentünk kifele útközben, nagyon sírtam. Letérgyepeltem az út közepén, összetettem a két kezet, mondom, Istenem, add meg, hogy ma ültessenek le börtönbe. Képzeld el. Mondom, add meg, Istenem, hogy ma ültessenek, hogy tudjak erről az életről letenni. Kimentünk Jugozápodnira, az is egy ilyen metróállomás, ilyen aluljáró. Kimentünk oda, kivettem egy tárcát, volt benne 400 dollár, már orosz rubel, 12 000 orosz rubel, ez kb. 400 dollárnak felel meg. Aztán átmentünk Csoplisztánra, ott kivettem egy telefont, az olyan 200 dollárnak felelt meg. Hát mondom, ez már jó kis pénz, mondom, majdnem ott van az 1000 dollár, mondom, felhívom apádot, mondom, hogy menjünk haza. Még meg akartam kérdezni, hogy menjünk haza. Felhívom Endrét, mondom, Endre, ennyi van nálam, mit csináljunk? Szóval te tudod, kit érdekel, ott szomorodjál meg, mert ilyen jó cigány, ott szomorodjál meg, ahol vagy. Mondom, jó van, akkor drágám, de még ilyen szép, jó van, drágám, akkor még maradunk, kiveszek egy tárcát, mondom, majd mennyi lesz benne, mondom, megyünk haza. Aztán kit érdekel? Aztán kivettem egy lánytól egy nagy piros tárcát, sohasem fogom elfelejteni. Ugye mentünk Gyurival, megfele nézni oldalról, nem, majd csak azt veszük észre, hogy szalad 2 ember. Elkaptak, kimutatták ugye a kis könyvüket, hogy ők kinti rendőrök, civilek. Ugye be minket az autóba, én már tudtam, hogy leültetnek engem, én már börtönbe kerülök, mert nekem már megmondták a rendőrök, hogy börtönbe fogok kerülni. Elformáltak, minden bilincsbe meg elvittek. A Picsárnyikra, a moszkvai Picsárnyikba, ez egy női fegyház, egy női börtön. Enni nem akartam. Csak sírtam, a kisfiúra gondoltam, és éreztem, hogy el fogják tőlem menni a kisfiút. Na, ott mikor elítéltek és vittek átfele. Moszkva meg Vladimir közt, hát Vladimir az arra van, Szibéria fele. Igen? Nagyon hideg. Engem télvíz idején vittek, mert tudom, mert a börtönbe töltöttem a 19. évemet. Karácsonyt, új évet ott töltöttem bent. Vittek átfele vonattal. Az a vonat olyan, hogy 4 ágy van benne, ami szó szerint egy deszka, láncon van leengedve, és oldalt van ennyi pici cső, ami melegít. Igen? Kutya ordító hideg. Kutya. Reggelig így reszkedtünk, reggelig. Úgy szólni, dörömbön hozzanak egy kis forralt vizet, hogy tegyünk bele cukrot, meg tejafiltert magunknak, órákot kell, vagy hogy menjünk pisilni. Órákot kellett dörömbölni. Mi kiengedtek vagy pisilni, azt is egyessivel. Lehúztuk a lábunkról, ugye a cipőt, arra kis csőre próbáltuk rátenni, arra kis melegítő, hogy melegedjen, meg a kezünkkel szorolni. Nagy 3 mentünk abból a börtönből átfele. 3-unkat vittek átfele. Leszálltunk a vonatállomáson, kutyákkal állnak ilyen katonák. 3 nőre, fegyverrel őriznek.
átültettek minket egy buszba, egy ilyen katonai, vagy mit tudom én, milyen buszba. Vas székek. Most ott meg ráültem, hát kész, odafagytam, nem tudtam felállni onnan, egyszerűen megdermedtem, hát nem csak én, meg még velem a két lány. Egy az, hogy Vladimir, ott mínusz 27 fokos, meg volt olyan mínusz 32 fokos hideg volt reggel. És reggel ugye felkelünk, és mindenkit népszám megy, mindegyik helyen. Volt olyan hideg volt, hogy már a rendőr, az őrök nem engedtek ki, hanem inkább bent belül, mert platform, ilyen placok vannak, és mindegyiknek rá van írva, hogy ez a 6-os házba tartozik, az az 5-ös házba, és akkor menni kell mondani, Moskola Szabina, 158-as elítélt, ezért és ezért ül, lopásért ül, mikor került be, de ezt el kell mondani, hogy mikor került be, és mikor szabadul. Reggel olyan havak estek, hogy majdnem térdigérő havak. És ez nem elég volt, hogy fellapátolod, és oldalra lapátolod, hanem zsákokba kellett nekünk szedni. A havat belelapátoltuk zsákokba, és akkor húztuk egy másik helyre, és onnan ki kellett borítani. Takarítani a placokat, amire ugye állunk reggel. A jegek, amik oda fagytak, ilyen vastagság, azt jégcsákánnyal fel kellett csákányon, ugyanúgy összeszedni és elvinni. Csak hideg víz van, úgyhogy ezzel tudod, van ez a vasfőző, amit bedugolok, és abban melegítettünk, és úgy mosdottunk meg. Mert egy héten csak egyszer vittek fürödni minket. Egy helyre, egy bányába, egy ilyen nagy, nem tudom hány asszony fürdik egyszerre, nagyon sokan. Aztán a mosás úgy volt, hogy inkább jobb volt, hogy saját kézileg elmentünk mosni, de olyankor mindent levetettünk, az maradt meg, a szoknya, azt mindig meghagytuk magunknak, amit ott adtak, meg valami ilyesmi kabát felőre, mert ugye mindent szerettünk volna kimosni. És ugye ilyen playlavorokba emeltük a vizet le, az középen meghajlik, a víz meg rácsepeg. És onnantól visszagyalog vizes szoknyába, hogy mire visszagyalogoltunk, a szoknya megfagyott rajtunk. Ott ment tönkre amúgy a veseim. Aztán pedig egy hívást kaptam, hogy a kisfiút elvették. Kész, meghalt minden, pedig csak 2 hetem maradt börtönből, de egyszerűen meghalt megint csak ugyanúgy. Én az alatt a 2 hét alatt nem tudom, hogy hány kilót adtam be, de nagyon tönkre voltam. Kiengedtek a szabad világra. Alig kimentem a kapun, ki várt a kapunál? Olyan ki? Endre. Eljött olyan messzire, értem. Nem úgy van, mint a filmekben, hogy kimentük, azt ő próbált jönni átölelni, én elnyomtam magamtól. Nem mondom, jó van, Endre, ha eljöttél már ide, értem, tudd meg, hogy én nem megyek vissza hozzád. Azt mondja, jól van, Szabina. De hidd fel a nyádot. Felhívom anyut, mondom, anyu, mondom, várjál, minden, mondom, megyek, költözök haza, mondom, a kisfiút, mondom, én kiveszem, költözök haza. Ó, jányom, azt mondja, hát nagyon jó volt Endre hozzánk, miért hagyod ott azt a jó embert? Azt mondja, tudod, engem is támogatott, azt mondja, nem benn voltál a börtönben. Azt néz, jányom, négy csak mégiscsak utánad, mert szeret téged ez az ember. Azt mondja, mit fogok kezdeni egy kisfiúval magadba egyedül? Így maradtam. Na de mindegy, sikerült a kisfiút kivenni. Kivettük a kisfiút. Jó volt egy darabig, nem bántott. Ugye aztán pedig nem sokára, 3 hónap múlva megint terhes lettem. Terhes lettem, nem tudtunk róla, megütött, az bennem kipukkant, és úgy voltam egy hétig. Nem tudtam, hogy mitől vagyok rosszul. Ez csak egyetlen ütés volt. Valamit nem úgy szóltam neki, hogy ment kifele, kifordított, és bum, alám boxolt. Yeah. Szó szerint alám boxolt. Wow. Minden nap görcsöltem. A 3. nap nem bírtam felállni az ágyról, kész. Olyan fájdalmaim voltak, hogy el nem lehet azt mondani. Ordítottam, amikor rám jött, mint a fájások, mint a szülési fájások, de ez sokkal rosszabb érzés volt, hogy elmúlott, és aztán annyira fájt, hogy ordítottam a fájdalomt. És igaz, Erzsi bejött, azt mondja, gyere Endre, azt mondja, csináljunk ebben a lányjal valamit, azt mondja, mert már ez nem bírja, nem tudjuk, hogy mi van vele. Szóval ott szomorodjon meg a bánatba, kit érdekel. Fogta, elment a barátjaihoz, a testvéréhez inni. Ott hagyott, igaz, Erzsi volt mellett. A Szabina azt mondja, én már nem bírom. Akarsz, vagy nem, kihívom a mentőt, neked muszáj bemenni. Az Isten tudja jó azt, hogy mi a bajod, lehet mindjárt meghalsz. Rá is szólt. Kijött a mentő, engem már mikor bevittek, már
tolókocsira tettek, mert már feljebb állni nem bírtam. Nem tudták, hogy mi a bajom, se én, se az orvosok. Elvittek ultrahangba. Azt mondja, nő ukránul, mert értettem úgy nagyjából, mert nekem az agyam sem nem. Szóval mindenhol pecséteket látok, fotókat. A beleken, a májakon, de ezt nem tudom, hogy mitől, honnan keletkezik belső véröntés, azt mondják. Terhesnek nem lássuk, hogy terhes, mert ugye az már 3 napja, az már szét volt bennem menve. Még jó, hogy nem ment fel a tüdőmre, mert akkor már meghaltam volna. De már nem is beszéltek egyszerre fel a műtőre. Azt se tudtam, hogy hová visznek, merre visznek. Rám, számoljak 3-ig. Egyik számoltam, kész. Már mire fel voltam boncolva. Ugye belek ki voltak szedve. Nekem az egyik petefészkem nincs. Egy ki van véve, mert a szerte széjjel ment, azon már nem lehetett megmenteni az egyik oldalt. Felvittek ugye a szobába, megjött a graufurasság. Azt mondja, kitől voltál terhes? Az első szava. Jaj, Azt mondja, nekem kitől voltál terhes? De esküszöm a 4 gyerekem életeire. Míg én vele éltem, én sohasem csaltam meg őt. Ilyen szörnyűségen nem, hogy oda jön, hogy drágám, hogy vagy valami. Kitől vagy terhes? Mondom, Endre, hát nem okos ember vagy. Én itthon voltam, sehol se voltam. Itthon a házban, én nálad nélkül se piacra, sehova se nem megyek. Nem tudtam neki megmagyarázni. Napról napra alig kimentem a kórházba, frissen fel voltam már, még a varrások is szaklatott, molesztett. Mondd meg, hogy ki volt az. Már nem bírtam tovább. Aztán nem bántlak, drágám, csak mondd meg, hogy volt, mint volt. Annyira befolyásolt. Jaj. A cigarettákat belém sütögette. Szabina. Úgy van. Pufozgatott, ugye nagyon nem bántott, de hát akkor is ki vagy merülve, te annyi vérvesztesség, meg minden, meg még a cérnák is ugye bennem voltak. Hihetetlen, egy ilyen ember is van a földön. Nem tudtam, mit csinálni, annyira befolyásolt, hogy Endre, igaz, megcsaltalak. Azt hittem, így jobb lesz. Jobb lesz. Hülye voltam, azt mondtam, Endre, megcsaltalak. Igen. Amilyen történet kitalált, mondom, Endre, igen, mondom, honnan tudtad, de én meg tudtam anyanyelvében, mondom, honnan tudtad, drága, mondom, igaz, úgy volt. Mentünk a vonatba, azt mondom, megcsaltalak. Összeismerkedtem a vonatba egy emberrel, azt megcsaltalak. Azt jó van, drágám, megmondtad. Jó van, drágám. Jó. Aznap voltam, kiszedett a varratokat. Berugott. Behozta a nyersbotot. Nem bántott a testemet, csak a bokámot, emlékszem, ütötte, meg a fejemet. Egy nap felkölök, hogy nem bírom felemelni a fejemet. Apu, ilyen fejjel álltam fel, mint egy torszülött. Tele volt vérrel, körbe a fejem. Olyan voltam rendesen, mint egy... Endre rám, Szabinám, mi van veled? De ilyen hangon, mi van veled, drágám? No, Endre, nem bírom felemelni a fejem, hozd egy tükröt, mondom, valami van velem. Belenéztem a tükörbe. Egyáltalán nem hasonlítottam magam, Endre, mondom, mi van velem? Nem kerestél meg. Ennyi szenvedés után Nem tudtalak. próbáltam volna a gyerekeimnek egy jobb helyre valahova elvinni. Hogy indultam volna? Ott ezt ismer az egész Kárpát, de hova bújtam volna erre? Most csetfalára eljött volna. Papírjaimot, hogyha elkezdtem vele beszélgetni, eltépte. Személyigazolványomat ugye régen volt ez a papíros személyigazolvány, eltépte. Amikor már volt ez a plastikkártya, begyújtott. A gyerekek óvodába nem tudtam eljárni. Iskolába nekem még a gyerekek nem jártak. Soha sehova nem mehettem. Ha próbáltam is, már mennél barangolni, na kit akarsz a városba látni? Melyik ismerősödet akarod látni? Jaj, Istenem! Már jött a molesztálás, már beszélte magáit, és akkor ezt hallgatni órákon keresztül, azt a beszédet. Mondom, Endre, inkább verjél meg, mondom, legalább lefáradsz, mondom, 1-2 eurószak kiütöd magad, mondom, azt lefekszel, lenyugszol, de nem reggelig beszélsz a fejemnek, mondom.
Nem, Endre, fogd már fel, hát már hány éve veled rakok, hogy nekem nem kell más rajtad kívül. Csak már próbálj ahhoz igazodni, hogy legyen valami kis jövő. Nézd csak a gyerekek, mondom, semmink nincsen, felnőnek, mondom, hogy fognak tovább? Ugyanígy fognak élni, mint a te 4 nagyfiad. Fogják ránk fele hozni az azt, hogy egy pici házba annyian. Hát egy kis házban éltünk most utoljára, azt hiszem gyerekekkel együtt, 23-an vagy 24-en. Hát ugye még anyut el sem meséltem. Kijevben voltam akkor is, terhes ugye a harmadik kisfiúval, az Attilával. Úgy tudtuk meg, hogy a kórházban van, hogy nem tudtuk, hogy Endrének az egyik ismerőse szólt, hogy az a Kati nevezető, az a kékszemű szőkehajú nő, nem Szabinának véletlenül az anyja, és Endre igaz elment. És akkor azt mondta Szabina, gyere haza, mert anyának már haldoklik. De mire hazamentem, anyom már kómába esett. Pedig ez még aznap beszélgettem, ugye másnap este felültem a vonatra, harmadnap már otthon voltam, ilyen 9-10 óra fele, délelőtt. Bementem, már anyu feküdt az ágyon, de hát ilyen sovány, ugye a hasa felpöffedve teli vízzel, neki már a mája tönkrement. Egyáltalán anyura nem hasonlított, mint egy öreg, idős, 70 vagy 80 éves vénasszony. Mai napig úgy vagyok, hogy nem anyut temettem el. Megvárta, elhiszed, apa megvárta, hogy menjek haza, addig nem tudott meghalni. Bementem hozzá, beszélgettem, ugye ki volt száradva a kis száját, vizes vattával törölgettem. Azt hittem, hogy még lehet, na most én nem tudtam, hogy nem lehet rajta segíteni. Ugye az ápolónők nem merték mondani nekem, hogy anyumat már vég. Hogy már itt pillanatok és meg fog halni, mert látták, terhes vagyok. Ugye bent nagyon rossz volt az a szag, mert nem mondhatni illatna, az a mindenféle kórházi szag, ugye terhes voltam, nem bírtam, mondom, anyu, kimegyek, mondom, szívok egy kis friss levegőt, mondom, mert nem bírom, mondom, mindjárt szehányom magamat. Alig kifordultam az ajtón, kifújta a levegőt. Alig kifordultam az ajtón, még azt is megvárta, hogy tudat alatt beszélni nem tudott. Csak nézett és pislogott, és nyögött. Semmit nem tudott. És valahol tudat alatt ott volt. Én tudom, hogy ott volt, hogy tudat alatt. Akkor aludjunk. Jó vagy már. Papu, fedd le. Tudod, hogy szoktunk játszani este? Papu. Mi? Paptál. Te is papu. Ki fog papu? Te. Szereted? Nem. Én sem. Én imádlak. Én meg nem szeretlek. Akkor mit csinálsz? Imádlak. Hát én is azt mondtam. Gyűlöllek. Akkor én is nem szeretlek. És akkor odajött hozzám egy néni, azt mondja, mielőtt anyukád meghalt volna, beszélgettem vele. Ezt muszáj voltam neked elmondani, mert azt mondta anyukád, hogy ha meghal, ezt adjam át neked. Mert tudta, hogy el fogok menni hozzá. Ne hibáztassam őtet. Mindenért kér bocsánatot. Tudja, hogy nem jó anya volt. Ezt az utat választotta neki valahogy, ez a világ. Keletet, ezt választott. Neki így volt jó. 3 évvel ezelőtt megkezdődött a szökési tervem. 3 éve próbálkozok. Már nem szerettem. Meghalt bennem minden. Akkor csináltam először életembe ilyet. Nem tudom, hogy honnan jött ez a nagy bátorság. Elmentem, azt se tudtam, hogy merre. Csak beültem egy buszba, mentem és mentem. Istenem, mondom, a gyerekek ott hol vannak. Ezt mégsem nem itt kellene. A gyerekek ott hol vannak. Hogy vagy nem, vettem egy telefont. Ugye fejből tudtam a számát vettem bele, kártyát, felhívtam. Mindent kiadtam magamból. Ordítottam az megállón, az emberek néztek ugye más nyelven, ott ugye Ukrajna, Kijev, ott tiszta oroszul, meg ukránul beszélnek. Ordítottam. Mondom, te rohadék, mondom, tönkretettél, megvertél, mondom, amit rá magamra fogtam, az se nem volt igaz, mondom, hány éve, mondom, én azért az egyért kapok, mondom, akkor se nem sajnáltál. Na szóval nagyon magamon kívül ordítottam, visítottam, szó szerint, teljesen kiborultam, mindent kiadtam a szívemből. Mit csinált? Odaadta a kisfiúnak a telefont az Imrének. Én azt nagyon szeretem, az Imrémet. Anyuka, éhes vagyok. Anyuka, ne szólj ki, gyere haza.
Ne hagyd el apukát, anyuka. No, De mit tudott az ember csinálni? Mami, hol van Endre? Megyek haza. Úgy kaptam. Mit mondott? Ez alatt a pár óra hosszú alatt valami passival találkoztam, azt akkor. És akkor mondom, Endre, én csak most fogom fel, hogy te nem tisztelsz engem, és nem nézel normális feleségednek. Akkor te ezek szerint úgy véled, hogy te egy kurvával élsz együtt, aki úton útfele téged megcsal. Hogy lehet egy ilyen asszonnyal élni? Na, hogy lehet egy ilyen asszonnyal? Én mondjuk nem laknák ilyen asszonnyal. Engedj utamra, ha én ilyen rossz az, engedj utamra, hadd menjek. Add ide a gyerekeket, hadd menjek. Jó van, drágám, megértettelek, már nem fogok rád semmit sem mondani. Ez így ment 3 évet. Én teljesen megutáltam. Teljesen elgyűlöltem minden. De mondom, Endre, figyelj ide. Ezt a dolgot mi már nagyon sokszor lejátszottuk. Megversz, abból neked se lesz hazon, se nekem se lesz hazon. Ha megversz, így is itt hagylak, ha nem versz meg, úgy is itt hagylak. Döntsél. Megijedt. Még ilyen soha se volt, csak annyi volt, hogy rámugrott és elkapta a nyakamat. Üljünk le beszélgetni, Szabinám. De Endre, felnőtt ember vagy, én is. Már nem megy. Én már nem akarom erőltetni. Bocsássál meg, drágám. Már többet nem fogok. Mindent kijavítok. Megyek dolgozni. Mindent kijavítok. Én már nem akartam ezt megváltoztatni, ezt a döntést. Hiába mutatta már, hogy ő jó. Én tudtam 1-2-3 hónap, úgyis Endre az Endre marad. Kutyából szalonna nem volt, nem is lesz soha. Na most már muszáj szökni. Hagyni a gyerekeket lenni szökni. Kész lett az útlevelem. Hallgass meg. Elmentem, kivettem. Mondom, Istenem. Másnap akart vinni felfele Prágába. Tudta, félt, hogy elszökök. Akart vinni elfele Prágába. Minden kapóra jött. Kimostam a gyerekekről. Gyerekeknek szóltam, hogy mi van. Magamról kimostam, összetudtam csomagolni, hogy ez nem volt feltűnő, mert ugye készülődünk, másnap Prágába megyünk dolgozni. Nem ivott. Ez a pápkám volt, ebben volt benne minden papírom. Ezt lefeküdt délután, mert ő minden délutánt megalszi a kisfiú. Ez betette a feje alá. Mondom, Endre, hát összegyűrődik a papírok, hát tedd ki. Azt mondja, persze, azt mondja, szak akarod, hogy szétszakítsam az útlevelet, azt inkább nem megyünk, azt meghalunk itt egymáson, éljen. Azt tudom, hogy szökni akarsz. Érezte, igaz, hogy hiába szépen beszéltem, mert tudta, hogy ez miért van. Mi jött kapóra? Még Isten is így akarta, bejött Sanyi testvére, öccse. Szóval gyere, Endre, főztem jó bográcsot, megisszunk egy kis sört, azt mondja. Nézd rám fel, Endre. Menjek? Mondom, próbáld kitenni a lábodot. Te, hogy így áll? Mondom, meg nem, alig vártam, hogy menjen, csak tudtam, ha azt mondom el így, akkor fogja tudni, hogy én valamiben sántikálok. Inkább veszek. Mondom, nem menj sehova, pihenni kell, hónap, mondom, nagy út előttünk, Prága, mondom, beteg leszel a bucon, másnapos, mondom, összehányod magad meg minden. Ő ezt, nem baj, drágám, nem sokat iszok, egy kicsit. Istenem, mondom, hogy kéne kiütni, hogy ő aludjon. Ugye még aznap vettem nyugtatót, hogy valahogy beadom neki. Kapóra jött a bogrács. Azt mondja nekem, gyere drágám, felhívott telefonom, gyere, kész a bogrács, drágám, áthívott. Én összetörtem az orvosságot. Közepen volt a sok hús, érted, az a csülök darab. Az egyik oldalra, ahogy ettem, beszórtam az orvos, a másik oldalból ettem. Én mondom, ezt megesszük ketten, drágám, mert úgyis sok van benne. Másképp, ez most vicces, de hát másképp nem lehetett, mert tudom, hogy egy vadállat, hogy nagyon, hiába berúgjuk, reggelig bír fent lenni, reggelig fog beszélni. Hót, részeg legyen, akkor is fog bírni. Rávettem, hogy egyem, egy kicsit. Mondom, a többit beviszem neked, jó, drágám? Jó van, na én hazamentem, ugye lefeküdtem, a gyerekeket megfüröztettem, összetűrtem, ami megszáradt a kis holmiuk. Mindent kimostam, ágyterítőbe, hogy Erzsének ne legyen ilyen gondba. A kabátjukat, a téli kabátot előszedtem a szekrényből, átmostam, mert ugye olyan penyészagú, meg ugye álszagú. Átmostam, mert tudtam, hogy megyek. Legalább ennyivel tudjam még ezt is segíteni a gyerekeket. Hazajön. De jól is, még rálökött egy lapáttal, megkezdett molesztálni. Apolni.
Jaj, drágám, mondom, inkább egyél, azt feküdj lefele pihenni, mondom, hónap nagy út van. Ráerőszakoltam, hogy gyere meg azt a fél tányér enni valamit. Azt se bírta kiütni. Tudod, mikor aludtál 3-4-kor hajnalba? Úgy szedtem ezt a kis táskámat, meg volt még egy kis húzaós táskám, neki az útnak, az éjszaka közepén, azt se tudtam, hol megyek. Azt se tudtam, hogy merre megyek, próbáltam ilyen kikerülő utokon keresztül valahogy eljutni a városba, és akkor jutott eszembe, hogy benézhetnék Karinánál. Ez a mikrorajonban lakik, egy lány, az osztálytársam volt. Be is mentem oda, nem volt otthon, az anyukája volt ott. Ő fogadott be, én aludtam, azt hiszem 2 napot, ott 2 vagy 3 aludtam, nem tudom már pontosan. Na de ő magyar, itt kint volt Magyarba dolgozni. És akkor beszéltem vele a telefonon, és ő ajánlotta fel, hogy ő felhoz engemet, és akkor csinál nekem munkát, keressünk munkát, lesz, ahol lakjak, meg minden. Na, így feljöttem ide. Mikor a zöldségpucolóba dolgoztam, volt egy kis pénzem, hogy fizessek magamnak albéletet, ugye küldtem haza neki egy kis pénzt a gyerekeknek, Endrejéknek, küldtem haza. Mi derült ki? Az derült ki, hogy beadták a gyerekeket. Egy ilyen gyermekotthonba. Már nem tudok, egyszerűen nem bírok a gyerekek nélkül lenni. Elmentem segíteni a nyugati pályaudvarra. Hát tényleg nagyon kellene, nagyon szükségesek a tolmácsok oda, mert bejön egy vonat, 650 fő, és azt se tudják, hogy hova szeretnének menni. Nem tudják. És ugye, míg foglalkozok velük, addig nincs a fejem, ott az én problémám. Sokan dolgozunk, nagyon sokan önkénteskedünk. Ezek megijedt emberek, félnek, ezektől kell kérdezni. Ha valami, nem úgy kell, hogy tudok valamiben segíteni, hanem kell tudatni vele, hogy te akarsz nekiek segíteni, hogy te szeretnél nekiek segíteni. Beszélgettem, nagyon összebarátkoztam egy nővel, Ljubának hívták, és akkor mesélte, hogy ő Harkovból jött, a centrába. Igen. Szóval a központon lakott, az ő férje Tuzoltól. Hát mutatta, saját videókat mutatott, ami nincs megszerkesztve. Látod emberi lábakat, a romok alól, gyerekkarokat. Bömböltünk a sírástól. Ugye elmeséltem az én helyzetemet is, nagyjából nem úgy részletesen, mint neked, hogy nekem is ott van 3 gyerek, hogy az apukájuk elment, és hogy nekem valahogy át kell idehozni, és valahogy tovább lenni. Én is bömböltünk, ordítottunk a sírástól. Nagyon sírtunk. A férjeddel, akivel laktál? Nincs semmi kapcsolatod? Sem, nincs. Nem is kell. Múltkorában felhívtam direkt. Ez mikor volt? Kb. 2 hónapja ezelőtt. De azelőtt is le volt itt, valamikor kinyitom, mert azt mondta, hogy nyissam, tiltsam ki. Üzente másokon keresztül. Akarok beszélni a fiúkkal, megmutatom neked, ha lejövök ide, Magyarországra, felkerestetlek a rendőrökkel, meg ilyen. Mondom, tényleg? Nem jó van, tedd azt. Meglássuk, kit visz neked, téged vagy engemet. Azon rossz emlékek kezdenek eltűnni az életből. Hogy nem is lehet elfelejteni, ugye? Nem. Na ezt mondom én is. Nem. Enyhül, de nem. Az is az életemnek egy szakasza Valahol volt. mindig meg fog maradni. Persze, egy életem, de sokat tanultam, és ma nem haragszok semmire. Nem, eddig nagyon nagy düh volt bennem, bosszúvágy, vagy nem is tudom, nem lehet ezt kifejezni. Most már nem érdekel. Csak hogy túltettem rajta. Kitűröd az életben. Mondom, hogy már lassan 1 éve, hogy így vagyok. És még mindig az utcán olyan felemelt fejjel megyek. Olyan büszkén, és beleszagolok a levegőbe, és tudom, hogy szabad vagyok. ...2024-ben Szabina egy már ott élő barátnője unszolására gyermekeivel együtt Szombathelyről Berlinbe költözött. Most ott próbálnak letelepedni, új életet kezdeni. Szegényen, de szabadon.